Sziasztok! A szeptemberi befektetési körkép fő témája a közelmúlt eseményei miatt Kína lesz. Ez a kérdés fontos lehet neked akkor is, hogyha van bármilyen kínai befektetésed, azaz rendelkezed egyedi részvénnyel, vagy kínai területre fektető befektetési alappal. De fontos akkor is, hogyha még nincs, vagy egyáltalán nincsen. Nyilván, hogyha még nincsen, akkor nem árt tudnod, hogy legyen-e pont most, ha pedig egyáltalán nincs, és nem is szeretnél. Nos, akkor is eléggé nagy Kína ahhoz, hogy hatással legyen az életedre. De miért is ennyire fontos a kínai gazdaság? Kína az egyik legnagyobb gazdasággal rendelkező állam. Pusztán már a mérete miatt is gazdaságilag az egyik legvonzóbb terület a befektetők számára. Ez az egyik legdinamikusabban fejlődő terület, amely nagyon jelentős népességgel párosul. Ha megnézed az ábrát, láthatod, hogy a kínai GDP nagyon jelentős növekedésen ment keresztül az elmúlt években, amit igazán még a Covid sem vetett vissza. Ezt a képet ugyan egy kicsit árnyalja, hogy egyrészt voltak lépései a kínai államnak, amelyek jelentősen visszavetették az árfolyamokat, meg átrendezték Kína jó pár cégének életét, másrészt pedig jellemző rájuk egyfajta ciklikusság. Ha megnézed ezt az indexet, akkor láthatod, hogy nagyjából 3 évente visszarendeződnek, majd fellendülnek újra. Ez a nagyjából 3 év pedig épp most időszerű. De nyilván nem ezért lépett Kína pont most, elvégre ezek a ciklusok nem kormányzati döntés eredményei. A most aktuális események közel sem most indultak. Sokan úgy gondolják, hogy Jack Ma, az Alibaba vezetőjének tavaly őszi nyilatkozata gyorsította fel az eseményeket az amerikai tőzsdére lépésük kapcsán. És ezeket az eseményeket a Covid csak gyorsította. De kezdjük az elején. A legutóbbi körképben szó volt arról, hogy ahol a gazdaság túl lassú, azaz alacsony az infláció, ott az állam beavatkozik. A legtöbb államhoz hasonlóan Kína is élt azzal a lehetőséggel, hogy pénzt nyomtat. Csak hogy ezzel nem egészen azt a hatást érte el, mint amit szeretett volna. Az olló tovább nyílt, a gazdagok még gazdagabbak lettek, a szegényeket viszont nem sikerült felzárkóztatni. Ez viszont szembe megy a kínai mentalitással. Nézzük meg a mostani döntés fő hátterét. Van 3 fő trend Kínában, amelyek egy része már régen jelen volt a gazdaságban, mások most bukkantak elő. Az első a bevételi különbségek, mármint ezek növekedése. Ez ugyan minden országban jelen van, de Kínában különösen romlott a helyzet, amikor a központi bank a Covid miatt jelentős mennyiségű pénzt nyomtatott. A gazdagok ezt ki tudták használni, míg a hétköznapi ember nem sok hasznát látta ennek a lépésnek. Ezt leginkább a fogyasztási szokásokon lehet legjobban megfigyelni, valamint akár mérni is. A második trend az idősödő népesség. Kína lakossága is öregszik. Bár az egygyermekes politikát a kormány lazította, a születési ráta továbbra is csökken. Ezt sokan a megélhetési költségek növekedésével magyarázzák, azaz többek között a lakhatással és az oktatással, amikre a mostani szabályozásváltozás szintén hatással volt. Végül, de nem utolsó sorban, az amerikai-kínai gazdasági feszültség az egyik ok. Ez a téma önállóan is egy teljes előadás, mivel a két ország kapcsolata nem felhőtlen, és a feszültségforrások egy része a már meghozott döntések következtében vagy nem, vagy csak nagyon nehezen fordítható vissza. Kínában van 2 fő szempont, ami minden döntésüket áthatja. Ez alól nem kivétel a mostani változás sem. Az egyik szempont a stabilitás. A stabilitás itt többek között a politikai és a szociális stabilitás jelenti, azaz a nagy többség igényeinek kielégítését. És itt a dolgozó nép alatt nem csak a fizikai munkást, hanem a szellemieket is értik. Ez pedig egy sok milliárdos országban nem is olyan könnyű, mint hiszed. A másik pedig az egyenlőség. Az egyenlőség alatt pedig nem csak a béregyenlőség jön kérdésként elő, hanem a lehetőségek közötti egyenlőség is. Az oktatás szintén előjön, elvégre az iskolai rendszeren kívüli, fizetős, eddig sok befektetőt is vonzó oktatás nem teszi lehetővé az egyenlőséget a diákok között. Most, hogy a szempontokat átnéztük, nézzük meg azt, hogy mi az, ami jellemző a mostani kínai gazdaságra. Az innováció mindig is támogatott volt Kínában, és az is marad. Ez viszont egy politikailag érzékeny év Kínában a jövő tavaszi választások miatt. Az internetes nagycégek pedig elértek egy akkora méretet, amikor a hatalmukat már nem a kínai elképzelések szerint használják. Azaz leginkább a versenytársak ellen használják, a kínai állam pedig nagyobb társadalmi felelősségvállalást vár. Most, hogy megnéztük, hogy miért fontos Kína, valamint a főbb hátteret is átfutottuk, el is jutottunk oda, hogy rátérjünk arra, hogy mi változott. A teljesség igénye nélkül csak a fontosabb, befektetőket is érintő témákat vesszük itt sorra, mivel jelenleg nagyon sok és átfogó változást hajtanak végre a Távol-Keleten. A legfontosabb változás az adatkezelés témakörébe tartozik.
A kínai adatkezelési szabályzat a világon az egyik, ha éppen nem a legszigorúbb lett. Emögött több ok is húzódik. Egyrészt az adatokhoz a kínai állam nem fér hozzá, megfelelően használva viszont árazik. Másik ok, hogy az amerikai piacra lépett kínai cégek kijuttathatják a kínaiakról szóló adatokat, ettől pedig tart Kína. Lássuk be valamennyire jogosan. A harmadik, hogy az adatok kiadása nélkül is tovább erősödhetnek a cégek, például ez emelte fel a Facebookot és a Google-t is, és ezek már politikai súllyal bírnak. Kínának ez a döntése sok adatkezelésre épülő technológiai vállalat működését nehezítette meg. A másik döntés egy monopólium ellenes lépés volt. Kínában, mint a Földön sok helyen, az egyik legsérülékenyebb szektor a kis- és középvállalkozások rétege. Ezzel a döntéssel egyrészt elejét kívánja venni a már amúgy is óriás cégek további erősödésének, amelyek ugye egy idő után akár szembe is mehetnének az állammal, valamint lehetőséget kíván biztosítani az új belépőknek, azoknak, amelyek innovatívak, fejlődésre készek. Akik már elég nagyok a fejlesztéshez, így a kínai GDP növeléséhez és akár új tőke bevonzásához is, de még nem elég nagyok ahhoz, hogy politikai tényezőként lehessen tekinteni rájuk. Félreértés ne essék, ezek után is egyesülhet két nagy vállalat, de ezeket csak akkor hagyják jóvá, hogyha két eltérő területen mozognak. A harmadik kiemelten fontos téma az oktatás és lakhatás témakörét érinti. A lakhatás kérdésénél szabályozták a lakhatás költségeit. Ez ugyan innen, Európából nézve furcsán hangzik, elvégre a szabadpiaccal megy szembe, de ne feledd, hogy kommunista államról beszélünk, másak a lehetőségek és az értékrendek is. Az oktatásnál pedig egy új egyensúlyt igyekszik felállítani az állam. Elég nehéz az új egyensúlyt megtalálni, pláne úgy, hogy meg is akarják hagyni a gyerekeknek a gyermekkort, de fel is akarják készíteni őket megfelelően. Mindezt nyilván úgy, hogy mindenkire egységesen vonatkozzanak a szabályok. Ezek eddig fizetett különórákkal valósultak meg olyan alkalmazásokon keresztül, amiben külföldi befektetők is dollármilliókat adtak. Ez jelenleg non-profit jelleggel működhet tovább az egyenlőség jegyében. Sok helyen hallhattad, hogy Kína ledarálja néhány szektorát ezzel a döntéssel. Én azt mondom, hogy nem ledarál, hanem megváltoztat. Elvégre egyrészt adót fizetnek ezek a cégek is, valamint nagyon sok munkahelyet teremtettek és tartanak fenn, amelyre a kínai gazdaságnak is szüksége van. Tény és való, az oktatásban tevékenykedő néhány millió cég élete fejreállt, de vélhetően ők is megtalálják majd az előreutat. Most nem történt más, mint az, hogy a kínai állam fókuszt váltott. Addig, amíg ezek az óriás cégek kicsik voltak, megkapták a növekedés lehetőségét. Ez közel 20 éven át tartott. Most viszont, hogy nagyok, az állam úgy tekinti, hogy már nem elég innovatívak, így az új cégek kinevelésére megy a fókusz. Tőlük viszont pont a méretük miatt vár nagyobb társadalmi felelősségvállalás az állam. Éppen miatt néhány adóelőnyt és adókedvezményt el is vesztettek. Nézzük meg, hogy mi a következő lépés. Kína az innovációval kapcsolatban továbbra is támogató marad, egy kitűnő lehetőség a befektetésre. Feltéve, hogy ha megtalálod azokat a cégeket, amelyek alkalmazkodnak a szabályozáshoz, legyenek ezek kicsik, avagy már nagyok. A kínai piac mindig is volatil volt, talán az is marad. Az állami stratégia lentről felfelé növekedést támogatja, nagyobb helyi csoportok létrehozásával. A nagyobb cégekkel kapcsolatban viszont igaz az, hogy a kínai kormányzás innentől extra elvárásokat támaszt az adatbiztonság kérdéskörében azokkal a cégekkel szemben, amelyek más országok tőzsdéjén is megkívánnak jelenni. Mivel sok embert meglepett az, hogy Kína nagyon sok területet akar egy viszonylag rövid időn belül megváltoztatni, így ezek a folyamatok vélhetően folytatódni fognak még egy jó darabig. Nézzük meg, hogy hogyan érintette ez a kínai kisebb cégeket. A legnagyobb fókuszt a stratégiailag is fontos innovatív cégek kapják. A legdinamikusabban a technológiai, az egészségügyi és a fogyasztási szektorban jelenlevő cégek növekedtek. Ilyenek például a félvezetőket gyártó cégek. Az elektronikában sokat használt ágazat, részben az innováció, részben pedig az amerikai szabályozás miatt kapott nagy hangsúlyt. Másik ilyen az automatizációval foglalkozó cégek. A robotika itt is megjelenik az emelkedő munkaerőköltség miatt, mint egy kiváltva azt. És végül, de nem utolsó sorban a szoftverekkel foglalkozó cégek. A Covid ezen csak gyorsított, mivel ide tartozik az online rendelés, az irodai alkalmazás és a kommunikáció, de akár sok más is. Végezetül nézzük meg, hogy hogyan érintette ez a kínai multikat. Ezek a nagyvállalatok a kínai emberek mindennapjaiban olyan mértékben épültek be, hogy gyakorlatilag megkerülhetetlenek lettek.
Mivel dinamikusan növekvő vállalatokról van szó, így nem csak a kínai emberek, hanem a befektetők számára is vonzóak lettek olyannyira, hogy az amerikai tőzsdékre bevezettek jó párat. Az adatkezelési szabályozás módosítása bizonytalanságot generált a hogyan továbbról. És ha befektetők valamit nem szeretnek, az pont a bizonytalanság. Amit az árfolyamesések kapcsán látni fogsz, hogy ezek egyike sincsen közvetlenül kapcsolatban a cégek tényleges gazdálkodásával, működésével vagy éppen termelésével. Kivétel nélkül a bizonytalanság generálta negatív befektetői hangulat az esés oka. A szabályozás változása mind a kínai, mind az amerikai oldalról vezethet oda, hogy ezeket a cégeket egyszerűen kivezetik az amerikai tőzsdéről. Erre mondhatod, hogy nem nagy kunst, pedig ugyanúgy, ahogy nagy figyelem irányult a bevezetésükre, ugyanilyen fontos lehet a kilépésük is. Az, hogy egyáltalán bevezették, azt jelenti, hogy annak az adott tőzsdének a szabályai szerint kell működniük. Amerika tavaly évben meghozott egy törvényt, miszerint, hogy ha nem tud feléjük elszámolni, azaz nem csak az anyaország szabályozása szerint, hanem a sajátjuk szerint is, akkor kivezetik a tőzsdéről az adott cég papírjait. Azáltal, hogy az amerikai piacra léptek a kínai cégek, sokkal több emberhez jutott el a vásárlás lehetősége, így nőtt a likviditás. Az árfolyama a megnövekedett kereslet miatt felfelé tartott, valamint még könnyebb volt a vétel és az eladás. Legalábbis ez lett volna a cél a szabályozásig. A kivezetés pont ezt fordítja meg. Természetesen csak akkor van probléma a befektetők oldaláról, ha csak azon az egy tőzsdén volt listázva a cég. Ha bárhol máshol is jelen van, akkor a papírokat továbbra is lehet ott értékesíteni, csak ezek után már nem az amerikai, hanem mondjuk a hongkongi tőzsdén. Ettől függetlenül a kivezetés könnyen árfolyamesést hozhat magával. Bár az internetnek köszönhetően ugyanazt a részvényt eladhatott bármelyik tőzsdén, ez sok embernek vagy kényelmetlen, vagy bármi miatt nem kivitelezhető, így inkább időben eladja. Esetleg pusztán a kivezetés miatt elvesztette a bizalmát, túl rizikósnak tartja a tartást, így inkább más helyet keres a pénzének. No de vissza a cégekhez és az árfolyamokhoz. A listán most az első, az Alibaba. Ez nem más, mint a kínai Amazon. Velük kapcsolatban már tavaly ősztől lehetett hallani híreket, épp emiatt is látható a csökkenő árfolyam, ez amúgy évelejétől is megfigyelhető. Ami viszont szembeötlő, hogy a bejelentés utáni néhány hétben összesen többet zuhant az árfolyam, mint a megelőző néhány hónapban. Sorban a következő a Tencent. A kínai kommunikációban rendszeresen használt felület, mivel chatként is működik. Fő profilja viszont a videójáték, amit a kínai állam az elme ópiumaként mutatott fel, és kifejezetten károsnak ítélte a fiatalok körében. A Tencent együttműködése jeleként, valamint a kínai állam kérésére szigorította a fiatalok hozzáférését a videójátékokhoz, amely ezáltal átlag napi 1 óra alá csökkent. Ez egyrészt tényleges együttműködés volt a részükről, másrészt nagy lemondással nem járt. A teljes bevételük csak elenyésző részét adták a 18 éven aluliak. Sorban az utolsó, az amerikai Uber kínai megfelelője, annyi különbséggel, hogy több ügyfele van, mint ahány lakos az USA-nak. Egyben talán az egyik legnagyobb vesztese a témának. Bár nem derült évül villámcsapásként érte őket, hogy a kínai állam változtatni kíván a szabályozáson, mégis belépett az amerikai piacra. Ez lehet, hogy kapzsiságból tette, lehet, hogy kimaradástól való félelmében, de az sem kizárt, hogy a csodában bízott. Végezetül nézzük meg, hogy fektesse be most kínai területre. Erre nem tudok egyértelmű választ adni. Így láthatatlanban nem is adhatok, más befektetési tanácsadásról szóló törvény. Ha téged mélyebben érdekel, akkor kérj egy visszahívást a leírásban található linken, hogy privát bankári licencekkel rendelkező munkatársunkkal tud találkozni. Amit viszont el tudok mondani, hogy mi szól mellette, és mi szól ellene. Ezek alapján te magad is képes leszel eldönteni, hogy egyáltalán érdekel a terület. A befektetés ellen szól, hogy teljesen eltérő a kulturális környezet. Ne felejtsd el, hogy Kína teljesen más környezetet biztosít a cégek működésének. Valószínűleg más lesz a prioritásuk, mint amit te fontosnak tartasz. A másik, ami ellene szól, hogy még nem látná az átalakulás végét. A mostani helyzet nem egy egyszereplős játék, így senki nem tudja megmondani, hogy mi lesz a következő lépés, merre fog változni a helyzet. Mit lépnek a kínai multik, mit lépnek az amerikaiak, esetleg van-e újabb szereplő. A harmadik, ami ellene szól, hogy a kínai számvitel más. A kínai számvitel sokkal másabb mentalitású, sokkal inkább megengedő, kevésbé szabályozott, mint az európai vagy a tengeren túli.
Ennél fogva ne is számíts arra, hogy hiteles képet kapsz akár egy nagy vállalat életéről. Ez pedig elég nagy rizikót jelent. A kínai befektetés mellett szól, hogy árzuhanás történt. Az, hogy leestek az árak, jelentheti azt, hogy most árengedménnyel spájzolhatsz be kedvenc kínai részvényekből. Továbbá szintén mellettük szól, hogy a működés nem szűnik meg. Azok a cégek, amelyeket a leginkább érintett ez a változás, jellemzően már eléggé nagyok ahhoz, hogy ezzel együtt is talpon maradjanak. Amelyik nem volt az már nincs. Ennél fogva szinte biztos, hogy úgy, ahogy eddig is nyereséget tudtak termelni, ez után is meg fogják tudni oldani ezt. Legfeljebb valamivel kevesebb lesz a nyereség ráta. A harmadik pedig a már említett ciklikusság. A kínai részvényekre amúgy is jellemző nagyjából 3 évenkénti visszarendeződés, és mivel ez már megtörtént, innen már felfelé várható az út.